Igen, ez nagyon jól néz ki. De mégis mennyi idő ezt megtanulni? Azt nem tudom, azt nem tudom, tessék megkérdezni. Az előző videó óta kidobtam a koszos gyertyát, és megszereltem a szekrényt is. A mai mozdulatunk neve T.G. Murphy Deck Flip, vagyis azt szeretném elérni, hogy a pakli szaltózzon egyet a kezemben. Ismételten az a célom, hogy hiba nélkül egymás után 10-ből 10-et meg tudjak csinálni. Egyébként az elején kifejezetten ügyes voltam. Aztán beköszöntött a rideg valóság. Ezt a mozdulatot néha megcsinálni tökéletesre nem olyan nehéz, de 10-ből 10-et egymás után konkrétan lehetetlennek tűnt. Elmondom, mi a baj. Szinte mindent ugyanúgy csinálok. Ugyanott fogom meg a paklit, ugyanakkor erővel próbálom feldobni, de radikálisan más végeredményeket kapok. De most is, mint mindig, a kitartó munkának meglett a gyümölcse. 6,5 óra gyakorlás után sikerült hibátlanul egymás után 10-ből 10-et megcsinálnom. És hülye képet vágunk hozzá. Nos, mi a véleménye? Ismer valakit, akit érdekelne? Meg lehet.